Sziasztok, én Shadow vagyok. Itt vagyok újra a második Asphalt 8-os gameplayemmel. Ma ezt a Mercedes-Benz SLS AMG GT, hogyan van a neve? Mercedes-Benz SLS AMG GT Coupé Final Edition. Jó, na most nem számolom meg, hogy hány betű áll. A lényeg, ezt fogom kipróbálni. Amint látjátok, eléggé szépek az értékei. Meg a maxra, meg próbálva fejleszteni. Gyerünk! Yeah! Szarvíz! Egyszer már mentem ezzel az autóval. Ugye nem most próbálom ki először a pályát. És nem tudom már, mert csak ilyen 2-3 napja játszottam vele, de arra emlékszem, hogy ilyen wow. Jó, tudom, hogy alskocsi meg minden, de nem baj. Nem baj. Itt vagyunk Barcelonában. Barcelona gyönyörű hely. Még nem voltam, de majd el akarok menni. Majd lesz rá módom. Tehát igen, itt ugye a fullos autóknak már ilyen kimondottan nem rossz az irányításuk, csak én vagyok béna. De tehát tényleg. Tehát a fullos autók csak az embertől függenek, hogy ki hogy irányítja őket. Na, kiütöm. Nem ütöm ki, de így is. Már első vagyok, szóval igen, nem tudom, hogy ezután még megyek-e valamit az Asphalt 8-ban. Talán még megyek egyet a Koenigsegggemmel, mert ugye azt már előző videóban is mondtam, hogy imádom, nem akarok. Jó, igen. Tehát itt nagyon szépen meg is nyertük. First. Yeah. Ja, meg még annyit akartam mondani, hogy pénteken kerül föl majd sok videó. Vagyis nem olyan nagyon sok, de fog fölkerülni mindenképpen. Igen. Ezt jól megmondtam. Igen. Nem tudom, hogy hogyan lehet XP-t gyűjteni. Egyszerűen írjátok már meg kommentben, hogy hogyan lehet XP-t gyűjteni. Jól itt, azt küldjétek át. New edit. Ó, de jó, itt lehet logót választani. Hát én ezt nem is tudom. Jaj, de jó. Akkor állítsunk be magunknak valami jó menő logót. Mik van? Nézzük csak. Egy ilyen skorpió jó lenne. Mondjuk ez. Vagy egy ilyen. Igen, ez jó. Nem tudom, mi az másik. Achievement. Jó van. Oké, medálok. És mi az a... Azt nem tudom, hogy lehet nevet beírni.
Ja, tehát ezt nem tudom, erre rá kéne jönni. Ezt mégis hogyan kéne? Utána beállítás, profil. Ja, de ugyanoda visz vissza. Control. És ez mi? Nem, erre nem. Hogy jöhet connect? Ja. Akkor a profilnál még megpróbálom valahogy. De hogyan lehet nevet váltani, basszus? Emblem selection, oké. De itt nem lehet tovább menni sehova se. Nevet akarok váltani. Ja. Na, figyeljetek. Szerintem ez a videó ennyi is lett volna. Shadow voltam, és itt volt velem a Königszeggem. Sziasztok!